Szombaton kezdődött és hivatalosan ma ért véget a szervezett szemétszedési akció Cegléden. Ez nem azt jelenti, hogy máskor nem lehet, csak azt, hogy most még nagyobb figyelmet szeretett volna szentelni a város annak, hogy lehetne még szebb és még hulladékmentesebb környezetünk. A civil szervezetek, egyesületek, pártok, intézmények után ma a polgármesteri hivatal dolgozói is részt vettek az akcióban. A város polgármestere a Mizsei út mellett csatlakozott hozzájuk. Jó lenne, hogyha nem kellene ilyen akciókat tartani, jó lenne, ha mindenki a saját környezetét rendbe tartaná, jó lenne, ha a közterületet nem szennyeznénk, de hát jelenleg még itt tartunk, ezzel is példát próbálunk mutatni. Ugye a kollégákkal a hivatalból kijöttünk, egy sétának nagyon jó, egy ilyen csapatépítésnek is nagyon jó tulajdonképpen ez a szemétszedés, és hát időlegesen bízom benne, hogy minél hosszabb időre tisztává tesszük a várost, illetve tisztává tesszük annak környezetét. És arra is jó alkalom ez, hogy újra és újra elmondják, van hová vinni a szemetet. Sokkal megfelelőbb helyek, mint az árokpart. A város gondoskodik arról, mert akkor, amikor a szeméttelepre ezeket a hulladékokat kiviszik, és ingyenesen rakhatják le fél évente, negyed évente ugye, lakcímkártyával, és csak úgy súgok magunk között vagyunk, azért egy családban több lakcímkártya van, tehát többszörözni lehet azt a mennyiséget, amit ingyenesen lehet lerakni a szeméttelepre. Nem tudom, hogy miért nem veszik igénybe ezt a szolgáltatást, számtalan alkalommal hirdettük. Szerintem ez mentalitás kérdése, hogy mennyire vagyunk igényesek a saját környezetünkkel kapcsolatban. Ő meg szokta kérdezni, ha azt látja valaki szemetet dob el, hogy vajon otthon is megcsinálja ezt. Legyünk igényesek saját környezetünkre, és azt sem szabad elfelejteni, hogy tavaly a Virágos Magyarországért mozgalom miniszterelnöki különdíját több más mellett azért kapta meg a város, mert egyre tisztább. Jó lenne, ha ez így is maradna, vagy még tovább javulna, mondta dr. Csáki András.